Sziasztok! Ma ennek a GT ősmontinak a vázán szeretném nektek megmutatni, hogy hogyan ne fessetek bringavázat. Csapjunk is bele! Akik régebb óta követik a csatornámat, azoknak egyértelmű lehet, de azért elmondom, hogy ez a GT Aggressor váz egy bringa formájában került hozzám egy kedves nézőmtől, aki rám bízta, hogy újítsam fel és hasznosítsam ennek a bringának az alkatrészeit, és úgy gondoltam, hogy szeretném ezt a vázat lefesteni, és ezt magam szeretném megoldani, tehát nem szeretném ezt se leszintereztetni, sem pedig profi festő kezébe adni. Gondoltam, hogy ez egy nagyon jó tanuló folyamat lesz, és nekivágtam ennek a felújításnak. A festést úgy szerettem volna elvégezni, hogy az összes festéket leszedem a bringáról, tehát fémtisztára szerettem volna lepucolni a biciklit, illetve a vázat. Lehet, hogy erre nem lett volna egyébként szükség. Egy-két helyen voltak rajta mélyebb lepattogzott festékek, de én mindenféleképpen egy fémtiszta vázról szerettem volna kezdeni. Ehhez én a Praktikerbe vásároltam egy homokszórót, amit már szintén láthattatok a csatornámon, és ezzel estem neki a folyamatnak. Nos, erről is készült ugye egy videó, akkor még nagyon-nagyon lelkes voltam ezzel a termékkel kapcsolatosan. Ugyanakkor rá kellett jönnöm, hogy ez baromira nem a hobbi kompresszorok világához való, és a apósom által kölcsönadott kompresszornak a légszállítása az nagyon csekély ennek a használatához, úgyhogy kínszenvedés volt gyakorlatilag folytatni ezt a folyamatot, és le is tettem róla. Ezt követően egyébként kaptam mindenféle kommentet a komment szekcióba ezzel a homokszóró, szemcseszóró géppel kapcsolatosan, hogy minek bajlódok vele, le kell csiszolni, meg kromofág, meg akármi, és képzeljétek el, hogy az egyik barátom Tamás is éppen bringát festett, és ő ezt a festék eltávolítót használta az ő bringájához, ami nem kromofág, hanem egy ilyen Dilunet nevezetű valami, egy ilyen zselés anyag. Ezt felkenve a vázra, elméletileg feljön róla a festék, és le lehet utána slaggal mosni, illetve még nyilván egy kis csiszolás az érdemes hozzá. Nos, azt kell mondjam, hogy elkértem ezt a maradvány anyagot a barátomtól, és 2 alkalommal vittem fel a felületre úgy, ahogy az le volt írva a használati útmutatóba, minden tényleg betartva, és a GT festések köszöni szépen, de meg se karcolódott, tehát igazából olyan volt, mintha rajszöget nyomkodnék betonba, tehát ez semmire nem volt jó. A GT festése nem tudom miből van, de ez semmit nem kezdett vele, még ott sem, ahol már eleve homokszorva volt a felület, és ott esetleg azt hittem, hogy majd bele fog kapni, és akkor talán jobban feltarjagosodik, vagy valami, de egyáltalán semmi nem történt vele. Ezt követően a következő állomás az a nagyágyú volt, amivel végeredményben sikerült leszednem a festéket, a jó kis drótkorong, illetve ezután a csiszolóblokk. Nos, a drótkorong használatával kapcsolatosan azt mindenféleképpen el szeretném mondani, illetve minden ilyen itt használt dologgal kapcsolatosan, hogy védőfelszerelés legyen. Tehát ez nem játék, nem vicc, mindenféleképpen legyen. A drótkorongból még úgy is beleállt a lábamba, kezembe drótszál, hogy vastag munkásgatya volt rajtam, illetve hosszújú pulcsiba csináltam. A védőszemüveg meg mindenféleképpen szükséges ehhez. Ezzel egyébként sikerült viszonylag hatékonyan és jól lekapni róla a festéket. Ennek az volt a hátránya, hogy ugye a GT-nél vannak bizonyos olyan pontok a vázon, ahol ezzel a drótkoronggal nem lehet beférni, úgyhogy egy multicsiszoló géppel, egy ilyen Dremelhez hasonló, szintén Parkside-os multicsiszoló gépnek a szintén drótkorongjával, illetve ilyen lamellás korongjával estem neki, azzal sikerült szépen fémtisztára leszedni róla a festéket. Úgyhogy ezzel eléggé megszenvedtem, ez egy nagyon jó kis tanulókör volt. Ezt a Parkside-os homokszórót, ezt egy kicsit átverésnek érzem,
Nyilván én is buta voltam, mert nem olvastam el a specifikációban, hogy milyen légszállítású kompresszor kell hozzá, illetve nem voltam tisztában azzal, hogy azzal a kompresszorral, ami nekünk van, azzal milyen légszállítást lehet elérni. Mindegy, egy szó mint 100, igazából meg lett csinálva a dolog. Amit még hozzátennék, és amit lehet, hogy másképp csinálnék, hogy ennek a homokszórónak az ára olyan 4000, 4500, 4900 forint körül volt. Az egész vázat olyan 8000-ért egyébként lehomokszórják. Tehát igazából nem éri meg vele pöcsölni, hanem simán el kell vinni, és lehomokszóratni, hogyha erről van szó. De, mint említettem, nem is biztos, hogy teljesen le kell szedni róla a festéket. Lehet, hogy elég csak felcsiszolni ott, ahol muszáj, és aztán pedig lealapozni. Ezt a munkafázist követte 2-3 réteg alapozónak a felhordása. Most itt nyilván zsírtalanított, pormentesített felületen, de egy eléggé, kezdetleges helyszínen, tehát nem egy festőkamrában került ez felhordásra. Nyilván itt vigyázni kell arra, hogy ne poroljunk nagyon. Ez teljesen jól sikerült felhordani magát az alapozó réteget. Ez itt magának szépen meg is száradt, volt ideje rá. Ugyanis elkezdtem nézni a festékeket, mert megszavaztattam veletek, hogy milyen színe legyen a bringának, és megszavaztátok, hogy sárga színű legyen. Nem akartam azt, hogy bemegyek egy obiba, megveszem az első sárga festéket, és azzal letüsszentem, és akkor kész, meg van oldva. Szerettem volna valami egyedibbet, szebbet, valami minőségi festéket ehhez. És ugye léteznek ilyen festékkeverő szolgáltatások, ahol egy kiválasztott színminta alapján kikeverik a festéket, sprébe töltik, és akkor utána ezt tudod használni autójavításhoz, ehhez-ahhoz. Most Miskolcon az egyik ilyen helyen eléggé felhúztak, és mindenáron rá akartak beszélni amúgy, hogy vegyek egy sima akril festéket, jó az sárga, biciklire jó az, fújjam le, adnak hozzá egy lakkot, az jó van, kész. Semmiféleképpen nem volt segítőkész az űrge, és nem akarta nekem segíteni, kiválasztani a festéket, nem kaptam igazából festékkártyákat, meg ilyesmit, és utána hagytam is ezt a fenébe. Ezt követően, amikor megint fellángolt bennem, hogy na most már itt lóg a falon a váz, és mindenféleképpen le kéne festeni, akkor bementem Miskolcon a MIPA-ba. Ez nem a reklám helye, nem fizettek érte, de a MIPA-ba a két srác rendkívül segítőkész, rendkívül rendes volt, és nemhogy színkártyákat adtak, hanem még a festés folyamatában is úgymond adtak bizonyos tanácsokat, amiket be tudtam építeni a festésnek a folyamatába, úgyhogy ezt külön köszönöm nekik. Utána olvasgatva, meg utána kérdezve, egyébként 2 flakon festéket javasolnak egy váznak a festéséhez. Ebből nem használtam el mind a 2 palackot, tehát körülbelül olyan a második flakonnak körülbelül a 2/3 fogyott el. Lakból szintén ugyanez volt a helyzet, 2 lakkot vettem és 2 töltött festéket. A festék kiválasztása után nagyon precízen, pontosan egy mérlegen kimérték a hozzávalókat, és ezután palackba töltötték. Ez egy tök érdekes folyamat, amúgy én nem gondoltam volna, hogy ezt így ennyi színből legóznak össze egy ilyen sárgát, de tényleg megmutatta a srác a receptet, és nagyon sok összetevőből áll egy ilyen sárga szín. És ezt követően itthon neki fogtam annak, hogy a helyet előkészítsem ahhoz, hogy festést lehessen végezni. Az a helység, ahol az alapozót felhordtam, az már nincsen meg, az már törmelékké lett és el lett hordva, úgyhogy az udvaron fóliából csináltam egy ilyen festőkamrát, aminek ugyan teteje nem volt, de oldalról azért megvédte a területet attól, hogy mindenféle szúnyog, bogár, katica, apacs, helikopter, bármi belerepüljön a festékbe. Ez volt az elsődleges cél, illetve hogy a széllel semmiféle por, ilyesmi ne kerüljön bele a festésbe. Ezt mindenféleképpen mondták, hogy érdemes elkerülni,
és fel lett locsolva alatta a terület, és úgy lett neki kezdve a festésnek. Nos, és amiben eléggé nagyot hibáztam, amit most már máshogy csinálnék, az az, hogy az alapozó festéket azt mindenféleképpen még egy ilyen 1000-es vagy 2000-es papírral még totál vissza kellett volna csiszolni, és még egy réteg alapozót felhordani, vagy csak simán visszacsiszolni az egészet egy ilyen 1000-essel, vizes papírral, mert az alapozónak maradt egy ilyen érdekes textúrája, és ez sajnos, vagy nem sajnos, visszaköszön a festésen, tehát nem lett olyan teljesen sima a felület. Ez egyébként így az összhatás tekintetében engem nem zavar, nekem teljesen megfelel így ez a váz, de semmiféleképpen nem nevezném ezt professzionálisnak. A váznak a festésekor több helyen többször át kellett mennem rajta, ennek a sárga színű festéknek a fedőképessége nem olyan jó, tehát erre külön felhívták a figyelmemet, hogy ezt egy nagyon jól előkészített felületre kell felhordani, ami homogén színű, mert ezen, hogyha bármilyen más szín van, akkor az nagyon hamar át fog ütni, és ezt több rétegben kell felhordani. Úgyhogy azért is mondom, hogy a festéknek a nagy része az el is fogyott, ez a 2 flakon, és nem gondoltam volna egyébként, hogy egy flakon nem lesz elég, de igazuk lett. Úgyhogy ez jelenleg most így néz ki. Sárgát kértetek, úgyhogy sárga lett. A festő sátor tekintetében egészen hatékonynak bizonyult ez a megoldás, amit építettem. Azért egy-két helyen látszik, hogy belement némi por, és ezt még a száradási idő után egész jól ki lehetett belőle szedni, és különösebb, nagyobb gond, illetve probléma nem történt a festéssel. Ami esetleg pici baki, hogy a támvillát a hajtás oldalon egy picit megnyomtam valahogy, ahogy vittem be a garázsba, és ott még nem volt teljesen megkötve rajta a festék, így ott lett egy kis textúrája. Ezt elképzelhető, hogy még vissza fogom csiszolni, és a maradék festékkel mindenféleképpen le fogom fújni. De a festés kapcsán is fel szeretném hívni a figyelmet a védőeszközöknek a szükségességére. Tehát én eleve vettem egy festőoverált, egy ilyen fehér festőoverált, ami tök hatékonynak bizonyult, és egyébként utána látszott rajta, hogy tiszta sárga permet az egész. A védőszemüveg megint csak, illetve a megfelelő légzésvédelem. Ez, hogy mennyire megfelelő ez a 3M-es maszk, ezt nem tudom, de az minden esetre látványos, hogyha kiszedem a pormaszkot, akkor látszik a filteren, hogy mennyi sárga dzsuva van rajta, illetve magán a fólián is látni, a sátornak a fóliáján, hogy mennyi festék permetet kötött meg, gondolom statikusság elvén, de ez mindenféleképpen jó, hogy a maszkon keresztül nem a tüdőmbe került, úgyhogy ja, ez ilyen lett ez a váz. Én mindenféleképpen azt javaslom, hogy ha valaki szeretne belekezdeni ilyen projektbe, akkor nyugodtan vágjon bele, de nem feltétlenül kell, hogy professzionális elvárásokat támaszson maga elé. Én sem vagyok profi, a végeredmény sem lett profi, viszont hogyha profi végeredményre számítasz, vagy azt szeretnél elérni, akkor van ugye több út. Egyik ez a színteresztetés, amit ilyen 10 pár ezer forintért homokszórással együtt meg lehet ugrani, itt Miskolc környékén, ahogy hallottam. Itt egy RAL színskálából kiválasztod, hogy milyen színre szeretnéd letűsszentetni a vázat, elviszed, megcsinálják, kész, pont, ráégetik a festéket, örök élet meg egy nap, ahogy mondják. Illetve vannak olyan festők, például Magyarországon is, akik ilyen nagyon minőségi festéseket csinálnak, majd berakom az egyik srácnak az Instagram linkjét a leírásba, mert pofád leszakad, olyan bringák kerülnek ki a kezéből, úgyhogy mindenféleképpen javaslom. És hát ja,
Ezt is meg kell tanulni, ezt is körül kell járni, ez is egy tanulási folyamat, ez így sikerült, remélem, hogy azért valamennyire tetszik, illetve remélem, hogy találtál ebben a videóban olyasmit, amit majd beépíthetsz a saját úgymond hobbi projektedbe, és legalább találtál benne valamit, amit érdemes elkerülni, és az én hibámat már nem fogod elkövetni. Úgy remélem, hogy tetszett a videó. Következő GT-s videóban már szeretném összelegózni ezt a bringát. Szinte már minden alkatrésze megvan. Egyedül még kerékszettet keresek hozzá, illetve kormánycsapágyat. Ha ezek meg lesznek, akkor remélem, hogy elkezdődhet a legózás. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!